Sziasztok! Mindenkit nagyon-nagyon sok szeretettel és hálás szívvel köszöntök itt a csatornámon. Én Mona vagyok, köszönöm, hogy itt vagytok velem és követtek engem. Hát most érkeztem egyébként az égi segítőink üzenetével erre a hétre, de egyébként így nem korlátoznám be időre. Amikor rátalál ez a videó, akkor aktuális lesz számodra. Ez egy kollektív üzenet, tehát mindenkire, akire rátalál, valószínű, hogy van benne üzenet. Ugye először Guzsik Mohácsi Viktóriának az Útmutató a léleknek című könyvéből így random felnyitok egy oldalt, vagy kettőt, ez attól függ, és megnézzük, hogy mit akarnak üzenni az égiek a lelkednek. Jó. Na nézzük. Nem a másik, hanem önmagad. Ne a másikat próbáld boldoggá tenni, hanem önmagadat. Ha te sugárzod az életet, szívesen kapcsolódnak hozzád. Ha keserű vagy, bárhogy is akarod, nem teszel boldoggá másokat. Elsőként ne a másikat akard szeretni, hanem önmagadat. Ne arra vágyj, hogy téged szeressenek. Ha tiszteled és becsülöd a lényed, akkor nem teszed függővé sorsod más emberektől. A boldogság mindig önmagad szeretetével kezdődik. Ne azért bocsáss meg, hogy imponálj a másiknak. Ne azért, hogy megfelelj. A megbocsátással önmagadat ajándékozod meg. Eltávolítja a lelkedből a félelem, a harag és a fájdalom energiáit, és visszanyered az erődet. A megbocsátásra való képtelenség rabságban tart. Örökre a másikhoz láncol. Bármit is cselekszel, elsőként kérdezd meg magadtól. Vajon milyen érzéseim vannak a helyzettel kapcsolatban? Ha megaláz, büntet, vagy kellemetlen érzéseket kell benned, dönts másképp. Ne feledd, mindig van választásod, s ha úgy érzed, valamit elrontottál, mindig van lehetőséged másképp dönteni. Ne arra várj, hogy téged szeressenek. A boldogság mindig a saját szeretetünkkel kezdődik. Ha sugárzod az életet, mások is szívesebben kapcsolódnak hozzád. Igen, hát minden önmagunkból indul ki. És ugye mondják azt, itt hallom több olyan oldalról is, azt mondják, hogy a megbocsájtani, meg kell bocsájtani, az nem azt jelenti, hogy te áldozat vagy, és mások miatt bocsájtasz meg, és te egy bocsi, de ezt hallom, tehát, hogy lúzer az, aki megbocsájt másnak. Nem, önmagad miatt kell megbocsájtani, mert téged mérgez a súlya, az az érzés, ami benned marad. Tehát az téged mérgez, és nem tudsz attól a személytől elszakadni, akinek nem tudsz megbocsájtani energetikailag, mert ez az energia folyamatosan feljön benned, és mérgezi a lelkedet. Ugye, ha a megbocsájtás arról szól, hogy magunkat szabadítjuk fel, és nem a másik embert a tette alól. Ha ezt nem tudom egyébként úgy máshogy elmagyarázni, de ez önmagunk miatt fontos. És igenis meg lehet bocsájtani, bárki bármit mond. Felejteni természetesen nem. Nem is kell, hogy elfelejtsd, hisz ő is tanított neked valamit, csak ne gondolj rá gyűlölettel, félelemmel, haraggal, hanem ő tette a dolgát, leckét tanított neked, és semmi sem történhet a beleegyezésed nélkül.
ebben az életben. Tehát mindent megírtunk. Ha ezt az utat válasszuk, mindig vannak döntések. Ha ezt az utat válasszuk, akkor bizony szembe jönnek a leckék, szembe jönnek azok az emberek, mert rosszul döntöttünk, vagy hagytuk, hogy mások döntsenek helyettünk. Tehát mindig megvan. És akkor jön a tanulás, a lecke. De mindig van az, hogy te választasz, hogy oké, megállok, kész, ennyi, nem fogom ugyanazt csinálni, mert ha mindig mindenre ugyanúgy reagálsz, mindig minden ugyanúgy csinálsz, akkor hogy várhatod azt, hogy a dolgok másképp fognak történni? Akkor fognak másképp történni az életedbe, ha másképp kezdesz el gondolkozni, érezni egy adott élethelyzetről, önmagadról, akkor tud megváltozni a körülötted lévő helyzet is. Jó? Tehát ez most itt az üzenet, és nézzük meg, hogy mi van még. Igen, ha valaminek itt az ideje, az megtörténik. Kérlek, hidd el, ha valaminek itt van az ideje, akkor ez megtörténik. A Teremtő tudja a dolgát. Ha bármi megtapasztalást kijelöltél önmagad számára, és megtestesülésed előtt, azon úgy is keresztül mész. Pont ezt mondtam, ez csak megerősíti. És itt hozzáfűzném egyébként, hogy amit el tudsz képzelni, azt meg is tudod valósítani. Ha te el tudod képzelni, hogy milyen egy álomház, egy autó, egy olyan autó, ha el tudod képzelni azt, hogy milyen egy ideális társ, akkor az már létezik. Tehát az csak azért tudod elképzelni, mert az benne van a jövőképedbe, és megkaphatod. De ha te a kis hűtűségeddel, meg azzal, hogy mások ezt mondják, azt mondják, eltolod magadtól a lehetőségeket. Tehát olyan nincs. Ami a képzeletedben létezik, az meg is történik veled, meg történhet veled. Tehát ezért is nagyon fontos az, hogy amit szeretnél, azt folyamatosan vizualizáld, és vannak különböző technikák egyébként erre. Na nézzük tovább. Nincsenek kibúvók, nincs suhintás vagy varázspálca. El akarod kerülni azt, hogy az életed drasztikus módszerekkel kényszerítsenek a leckék elsajátítására, tedd meg a lépéseket magadtól, hiszen semmi más dolgod nincs, mint a győzelem. Méghozzá önmagad felett. A kérdés az, hogyan állsz a változásokhoz. Ha elfogadod a jelen helyzetet, sokkal előbb veszed észre a megoldásokat. Ha szenvedsz, áldozati szerepbe bújsz, és hibáztatod az egész világot a boldogtalanságodért, beleragadsz egy történetbe, ami haladni szeretne tovább. A szenvedés és a negatív érzelmek nem azért vannak, hogy büntessenek téged. Nem azért vannak, hogy beletörődj. Ennyi jár neked. Ezek útjelzők, amik felhívják a figyelmedet arra, hogy nem jó felé mész. Segítenek felismerni, mit kell meggyógyítani a lelkedben. Fogadd el, hogy ott vannak, de ne azonosulj velük. Ne mondogasd, hogy fáj a lelkem, mondd azt, hogy megjelent bennem ez a fájdalom, de nem azonosulok vele. Megkeresem az okát, hogy megszüntethessem azt. És kérlek, ne aggódj, ami a tiéd, arról nem tudsz lemaradni. Az hozzád tartozik, amihez pedig nincs közöd, az úgyis elmegy. Higgy! Vajon szereted magad annyira, hogy beengeded az életedbe azt a sok jót, amire vágysz? Szerethetőnek érzed magad? Méltónak tartod magad egy igazán boldog életre? Elhiszed, hogy neked is jár bármi, amire vágysz? Ideje felvállalni önmagad, és eloszlatni a kételkedés fekete felhőit. Tudd, hogy igazán méltó vagy arra az életre, melyről álmodozol. Igazán szerethető vagy, és megérdemled azt a társat, akire vágysz. Ne ragadj bele megalázó, méltatlan helyzetekbe. Becsüld magad sokkal jobban. Minden, ami
A képzeledett síkján megjelenik, az a tiéd. Azért vágysz rá, mert benne van a sorsodba. Egyetlen dolog, hogy meggyógyítsd a sebesült lelked, és elgörgesd a méltatlanság akadályát, amivel szinte követeled magadnak a büntetést, a szenvedést. Jár neked a bőség minden formája. Kérlek, hidd el végre. Igen, tehát higgy. Arra kérnek, hogy higgy. És tudom, hogy most nagyon nehéz a helyzet. Ugye itt egy korszakváltáson megyünk keresztül. Biztos hallottátok, hogy a Neptunusz bolygó belép a Kosjegy, vagy már bent van. És ez egy kezdőciklus, de most mellette egyébként 20-án akkor pontosul be a, a Szaturnusz és a Neptun, a két ellentétes bolygó a Kosjegyébe, tehát végül is ennek sok jelentősége van, de ha pozitívan akarom, mert hogy ennek pozitív jelentősége van, és lehet, hogy ti nagyon sokat hallotok a negatív jelentéséről itt fent a YouTube csatornán, vagy bármelyik platformon, de a kos az az indítás, az elindulás energia, a tett, a cselekedet, az akarat, a mars, a Szaturnusz, az, ami megjelenhet az életedbe, amit akarsz. A Neptun, a Neptunusz pedig maga az álmok, a hited, a hitről szól, és mi kezdődhet? Tehát amiben hiszel, amit most elmondtam, ha te azt hiszed el, hogy méltó vagy és megérdemled, akkor meg is jelenik az életedbe. Tehát így analógiaként, így is értelmezhető, és nem kell mindig, nem szeretem a félelemkeltő információkat, mert az emberbe sokkal jobban megmarad, és elkezd félni, és rosszul érzi magát, és bevonza a dolgokat azáltal, hogy folyamatosan arra fókuszál. Nem tudom, hogy mi emberek miért vagyunk ennyire a rosszra bekalibrálva, a félelmekre, hisz ugyanannyi energiánk lenne hinni és szeretni, mint félni és gyűlölni. Tehát ugyanannyi energia. Itt az ideje, hogy kilépjünk a félelmeinkből, és elinduljunk, és elkezdjünk hinni. Hinni a láthatatlanba, hinni a teremtőbe, mert minden, amiben most hiszel, a Szaturnusz által és a Mars által be tudod vonzani ide, meg tudod teremteni magadnak. Az én lányom képletében most itt elárom, hogy a Szaturnusz és Neptunusz együttállása van. És ő, amit szeretett, amit akart, azt be tudta teremteni. Meg tudta teremteni. Azt akarta, hogy legyen egy olyan párja, aki szereti, és nem olyan ugye, mint az édesapja. És legyen 2 gyerek, lakás, minden, és igaz, hogy időbe telt, mert a sors nem akarta neki azt az apát küldeni férként, ugye, mert mintákból vonzuk az embereket körülöttünk, főleg a párkapcsolatot. És ugye én dolgoztam magamon rengeteget, pont azért, hogy az én lányomnak, az én unokáimnak majd ne kelljen azokon végigmenni. És ugye ezért a lányomnak csúszott. Voltak párkapcsolatai, de nem jött össze. Ő már nagyon korán szeretett volna babát, tehát már 20 évesen. Ő anyának készült. És igaz, 27 évesen megismerte a párját, és ahogy megismerte a párját, és a megfelelő társ volt mellette, én mondtam neki mindig, lányom, te 28 éves korodra már látni fogod azt, hogy mi hogy lesz. És ugye 27 évesen megismerte, és utána 28 évesen már vettek új lakást, már útba volt a nagyobbik unokám, és utána született egy kisfiú. Tehát, hogy igen, minden meglent, és ez hozta a Szaturnusz és a Neptun. Tehát együttállása akkor
nem a korsba volt, tehát most ezek az energiák még erősebbek, hanem neki a Szaturnuszba állnak, és ugye a Szaturnuszba az egy jó, tehát igaz, hogy ő hamarabb szeretett volna, de így is megadta a Szaturnusz azt, amit akart, és akkor is Szaturnusz Neptun együttállása volt a képletben, és most is egy ilyen van, csak ugye most a korsba. Tehát ha akarod, ha hiszel benne, teszel érte, akkor megjelenik, és megkapod azt, amire vágysz. Jó, úgyhogy ez nagyon fontos üzenet. De nézzük tovább. Egyébként most úgy ültem le, hogy nem készítettem ide kártyát, úgy voltam vele, hogy amit érzek, azt fogom itt most húzni nektek, abból fogok kérni, és nézzük meg, hogy mi az, ami van. Meg is van. Meg is van. Osho Zenből fogok most nektek kérni. Akire rátalál ez a videó, erre a hétre, de ezt én nem hétre mondanám, tehát amikor rátalál, vagy úgy érzed, hogy na vissza, és siker, és ez volt az első, ami kiesett. Tehát sikerre viheted azt, amit szeretnél. Tehát ez is megerősít. Ebben mit kell elengedni? Nézzük meg. Mit kell elengedni? Csend. Ez a 17-es a csillag. Én úgy érzem, hogy a csend, amit el kell engedni. Elég abból, hogy nekem most a csend azt mondja, hogy ne hallgass, állj ki önmagadért, mondd ki, mit szeretnél, legyenek tiszták a vágyaid, amit el szeretnél érni, és küld ki az univerzumba, mert sikerrel viszed most. Nézzük meg, milyen erőd van hozzá, mit adnak, bizalom. Tehát az erő, ami most segít, az, hogy bíz. A bizalom. Tehát bíz az univerzumba, bíz önmagadba. Le kell tenni a terheket. Ne cipeld a mások terhét. Nézd meg, ez a szegény ember viszi a terhet, itt van a nyakán egy másik ember, még plusz egy kakas is a fején, és irányít, ne hagyd, hogy mások irányítsanak, jó? Tedd le mások terhét, nem a tiéd. Van neked, végre felszabadulhatsz, ha leteszed mások terheit, nézd meg, így meg fogsz könnyebbülni, és végre elindulsz, és merre? A bolond. Merj felszabadult lenni. Hidd el, ha belelépsz, persze nem mondom azt, hogy lépj szakadékba, ez csak képletes, de ahogy lépsz, nézd csak, elrugaszkodik a bolond, ugye itt van már teljesen a szakadék, és ahogy leér, elkezd szállni. Tehát nem zuhan, hanem száll. Ha most új dolgokba kezdesz, nagyon fontos a bizalom, és az, hogy legyél merész. Hidd el azt, hogy megtartanak, segítenek, szárnyalni tudsz. És az utazás. Tehát az utazás végre elindul az életed egy olyan irányba, egy olyan út veszi kezdetét az életedbe, ami tudatos, és a tudatosság fele tudatossan élj, ezt kérik tőled. Bíz az égiekbe, és tudatos legyél. Tehát a tudatosság az, hogy tudd azt, hogy miért teszel. Ne vállald önmagadért, a tetteidért a felelősséget, és ne hárítsd másra, hanem igenis, ezt én akartam megtapasztalni, az én döntéseim voltak, de leteszem ezt a terhet. Leteszem, felszabadítom magam a terhek alól, amit lehet, hogy te saját magadnak okoztál, mert itt van a tudatosság kártyájával az, hogy igen, ugye és a befelé fordulás, a 4-es. Milyen érdekes ez a 2 kártya, hogy megjelent. A befelé fordulás
Nézz önmagadba, hogy mit szeretnél valójában, tudatosítsd magadba, és kezd aszerint cselekedni. És megkapod, mert ez volt a fő energia, a siker. Tehát itt a siker. Amit szeretnél, megkapod. Na nézzük azért meg, hogy hát, ha itt szerelem terén is mutatnak valamit, párkapcsolat területére, gyógyítás. Úgy látszik, hogy te is gyógyulsz most, és gyógyulásra van szükséged, és érdekes, hogy a szívcsakra, hoppá, leverem, hogy a szívcsakra van itt, tehát épp a szerelemről kérdeztem, hogy a szívcsakrát gyógyít, tehát épp most te is gyógyulsz, és a szerelem is gyógyít, illetve a másik fél, amennyiben van egyébként, a másik fél, ő is gyógyul, vagy gyógyulnod kell. És itt az idő a és a teljességre. Fú, bűntudat. Benned van bűntudat. Engedd el a bűntudatodat. Nem mersz teljes lenni, mert itt van benned a bűntudat. Mit szólnak mások? Ez nem illik, az nem illik, hogy általában ez akkor jön elő, amikor vagy neked van párkapcsolatod, vagy a másiknak, és ott az a bűntudat, hogy de, hát én nem, egyébként is egy kapcsolatban nem lehet bele szétszedni valakit, ha az a kapcsolat nem működik. És ne legyen ez miatt bűntudatod, hisz ez az időszak, ami most ez egy új korszak kezdete, ez szétválassza azokat az embereket, akik csak érdekből vannak együtt. Tehát és itt van a teljesség. Nézd csak, nézd meg, és valahol nekem itt jön, ha hármas kapcsolódásban vagy neked van valaki, akit el kell engedni. Milyen érdekes. Lehet, hogy te ragaszkodsz ehhez a személyhez, nem hagyod, hogy átlendüljön, még nem fogta meg a kezét, vagy értsd úgy, ahogy veled rezonál, vagy ez a személy, akire gondolsz, ez szeretne ide menni hozzád, és ennek a személynek kell elengedni. Lehet, hogy itt az idő, és ugye ez egy kaland, egy utazás, egy új kezdet időszaka. Jól mondom? Tehát egy új időszak kezdetére utal ez a kivetés, vagyis ez az üzenet is arra, hogy a bűntudatot engedd el. Ez nem belőled fakad ez a bűntudat, és csak olyan, mint a kívülről marcangolnák a fejedet, és vagy annak a személynek tehát ez így bele lett ültetve az elménkbe, hogy legyen bűntudatunk, hogy féljünk, hogy gyötrődjünk, és ezt kell elengedni, és a bizalom, hogy végre egy új életet kezd. Ha pedig valakire gondoltál, milyen érdekes, akkor itt végre itt lesz a kiteljesedés. A puzzle, az utolsó puzzle is a helyére kerül. Jó, értsd úgy, ahogy veled rezonál, mert itt van a kiteljesedés. Természetesen ez mindenkinél más, a párkapcsolat, ha valami újat szeretnél elindítani, akkor itt azt mondják, hogy merj nagyot álmodni, higgy és bíz az univerzumba, hogy igenis megérdemled a legjobbat a teremtőbe, hívd, ahogy akarod, mert megérdemled. Ezt akarják neked most üzenni. És akkor tudjátok, vagyis szokott lenni a végén igen-nem kérdések. Tehát tehetsz fel kérdéseket, és akkor igen-nem válaszok érkeznek most ebből a... Hoppá, ez meg van fordulva. És akár több kérdést is tehetsz fel. Csak kérdeztem valamit, és egy nemet kaptam rá, jó? Oké. Na nézzük. Ja, hogy miért gondolkozta el? Igen, mert
2, 3, 5 és 6. Nem én miközben beszélek egyébként hozzátok, én közben teszek fel magammal a kérdéseket, és arra kaptam egy nem választ, hogy keverjem-e így meg a kártyát, de nem. Az volt a válasz, hogy nem. Nézzük. Tehát feltehetsz több kérdést, nem tudom, hogy igen, jól látszik, mind a 6. És ha kell, állítsd meg a videót, és ugye nem válasz is lehet jó, az igen is lehet rossz, tehát attól függően, hogy teszed fel a kérdést. Na, remélem sikerült. Választani nézzük, ha az egyesre jutott a választás. Ez egy nem a feltett kérdésedre, és meg is mutatom, hogy itt ilyen hervat virágok vannak. Nézzük a 2-est, ez is egy nem. Ha a 3-ast választottad, ez egy igen. Valamiért azt hallom itt, hogy védelem alatt állsz. Tehát ezzel a kérdéssel kapcsolatban valakinek ez üzenet. Na nézzük, ha a 4-et választottad, ez egy nem. Ha az 5-et választottad, ez egy igen. És ha a 6-at választottad, ez is egy nem. Hát most 2 igen lett, és 4 nem. Remélem tudtam segíteni. Egyébként, ha szeretnétek tőlem egyéni kivetést az élet bármely területére, ha rezonálok veletek, szimpatikus vagyok számotokra, akkor itt a videó alatti leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, ott fel tudjátok venni velem a kapcsolatot. És tényleg, hogyha szerelmi száltisztítás, vagy karmikus sebek, generációs minták oldására van szükséged, akkor, és ha úgy érzed, hogy én vagyok számodra a megfelelő segítő, ezt úgy is súgja egyébként a szíved, a lelked, akkor ezzel kapcsolatban is megkereshetsz. Úgyhogy tényleg, hogyha végignézted, és teljesen végig, akkor megköszönöm, ha küldesz egy szívecskét, egy kék szívecskét, illetve a hozzászólásokat, a lájkokat, a hájpolásokat, vagy a feliratkozásokat, mert ezzel is segítitek azt, hogy minél több emberhez eljussanak a videóim, amennyiben hasznosnak tartottad. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál velem, minden jót kívánok neked, áldás és szeretet kísérje az utatokat. Sziasztok!